Sziasztok, Rudimester vagyok, ez pedig egy újabb Atari morzsa a Retro Faktorban, méghozzá a Video Pinball játékot fogom bemutatni, amivel szerintem a River Raid mellett a legtöbbet játszottam még annó a kis kínai piacos Atari 2600 klónomon. És nagyon szerettük pont azért, mert hogy hosszan lehetett játszani, elég sok pontot is lehet benne szerezni, ezáltal így meg volt a versengés öröme. Szóval kezdjük is el, azt mondom. Ha valaki nem tudom, ez a pinball, tehát flipper, ez egy egyszerű dolog, ugye ezek most már lassan sajnos kezdenek kihalni a játéktermekből, a kocsmákból, de ez még fel lehet lelni egy-kettőt. Hát először is meg kell állítanunk a lefelé gombokkal, hogy milyen erősen akarjuk kilőni a golyónkat, ami most jelen esetben egy négyzet, és a tűzgomb megnyomásával pedig elindítjuk a golyót. Na, ebből egy... ez így elég jól összejött. Az a fenti három négyzet, vagy hát én úgy hívom igazából, hogy karácsonyfa dísz, az arra szolgál, hogy a szorzónkat tudom felvinni. Úgyis amivel most hármasokat láttok, ezek a gombák, amik vannak a flippereknek általában a felső szekciójában, amik csak úgy elütögetik a golyót. És ezek most már 300 pontot adnak nekem, nem 100 a esetben, de úgyhogy minden nagyobb a szám, annál többet fogok érte kapni értelemszerűen. A jobb oldalt az Atari jel, van a jobb felső oszlop-párnál. Ha azon átmegyek, akkor azokat tudom gyűjtögetni, és az szintén bónuszokat jelent. A baloldali egyes, az pedig szintén ilyen átmenős bónusz, az úgy hiszem, hogy a pálya végén, illetve a golyó lejtése után az majd bónuszként jelentkezik szintén. Hát az a kör alakú valamik azok már csak ilyen golyó eltérítők. Na most középen feltűnt még egy karácsonyfa dísz. Ott lent, na az viszont egy bónusz szintén, az csak időnként jön meg, és hogyha átmenet a golyó, akkor pontot kapunk. No, na elég volt a dumából, két golyót ki is végeztem. Sőt, ahogy nézem, 3-at. Ennyi volt a játék? Ha! Na, még ilyet játszok azért, hogy legyen valami kis tartalom is, mert ez semmi nem volt. No. Hú, hát ez a játék, most egy kicsit így visszaemlékezzek. Konkrétan a szombat reggeleknek volt a nagy favoritja. És akkor nem volt ilyen suli, és akkor egyből bekapcsoltam a én pici kis konzolomat. És hát abban az időben még volt az 556-nak tévéműsora is. És ameddig azt vártam, az ugye hiszem fél 9-kor volt. És kimért volt. Ez fél 9-kor volt, és ameddig az nem kezdődött, addig ezzel játszottam. Jó volt, jó időszak volt, nagyon sokat toltam. Voltak olyan 25-30 perces menetek is. Tehát azért lehet sokat játszani ezzel. A legidegesítőbb, amikor így nagyon pici pattog csak. Itt lent, ott. Tehát megesik az, hogy nagyon elfogy a golyónak a lendülete, és ott lent pattogott ez vízszintes részen, ilyen nagyon-nagyon lassan, nagyon piciket, és egy perc, mire visszaér a ütőhöz a golyó, hogy ismét el tudjam indítani, és kicsit bepörgessem. Na mindegy. Na még egyet. És volt az Atarin egy ilyen nehézség kapcsoló, amivel két oldalt, körülbelül a 3-asok alatt, ami van a két oldalt, a 3-as, kb. Pont az alatt volt, hogy megnyílt egy ilyen kis keskeny sáv, ahol le tudott esni a golyó. Tehát én ezt sose kapcsoltam be, az egy büntetés volt, hát az úgy pillanatokat elvezet az ember, tényleg, most a pont áradat. Na. Hát ez sem volt egy hosszú, látszik, hogy ez 10 éve, hát na jó, inkább 20 jobban ment. Úgyhogy köszönöm a figyelmet, játszatok, retrozatok, sziasztok, és mondom még egyszer, nézzétek meg az összes Atari morzsa videót, meg a többit is. Sziasztok!